Megyünk utánad halott, orrunk lábad ujját éri. Megyünk utánad halott, fut veled egy rossz szekér. Megyünk utánad halott, kitüntetés, tüntetés, vörös bársonyon halott. Sose márciusodik, milyen idő jön halott, hogy elásunk, mint a kincset. Meg kéne ennünk halott, szavaidat is lenyelnünk. Hová indultál halott, és miért megyünk utánad? Megyünk utánad halott, himnusz rédogál utánad. Megyünk utánad halott, sose márciusodik. Az iszkázi két harangok hangja idáig hallatszott. Szülőházunk két szobája leszállt a Pesti utcára. Két szállító repülőgép hozta ifjúságod népét. Gyerekkorom kislányai, ifjúságod koszorúi. Gyerekkorom nagylányai, ifjúkorod ápolói. Gyerekkorom legényei, ifjúkorod testvérei. Ittak, ettek, mulatoztak, orban füstölgött az aszfalt. De te hűtlenül eltűntél, Kormos Pista mellé ültél, Kondor Béla mellé ültél, Szabó Pista mellé ültél, Simon Pista mellé ültél. Ma értettem meg halálod, ki álmomban élő voltál. Földi füvek kizöldelnek, égi csillagok tüzelnek, vízi halak vízhártyáját orrukkal törik, lukkatják. Balkánok szürke gerléi röbdösődnek cicerélni, kis csikók anyjuk becézni. Az ég a vizeket kérdi, föld a holdat miért érti, halott meg a földet kérdi, miért nem lehet már kinézni a nélküled jött tavaszra, soha, soha új tavaszra. Én meg László, tőled kérdem, szabad-e szemeddel néznem, aki édes bátyám voltál, halott apánk helyett voltál, még nem te is halott voltál, édes játszótársam voltál, szerető ítélőm voltál, felsőbb egyetemem voltál. Fogjuk be azt a vad csődört, el a szőlősi szabóhoz, rendeljük meg új ruhádat arancsújtásos sejemből, gombjait fekete könyvből, ahogy szakadnak szememből. Egyetlen nagy pofonattól. Soványodik az ünnep, telik a végzet. Szilaj fejemen virágot viselek érted. Fekete kendőd rózsás, remény meg végzet. Halántéklövést, egy rózsát viselek érted. Micsoda lakodalom, ahol enyésznek, tömegsír fekete kendőd, kihímzett végzett. Izzunk aléltan, akár a lesrófolt élet. Sötét hajamban a rózsa megalvad, érted? Honnan jött a versek szeretete? Hát ez nagyon nehéz megmondani, hogy hát az irodalom tanárom, az, igazából nem nagyon tudom ezt megfogalmazni, de már általános iskolás koromban
egy ötödikes koromban egy iskolai szavalóversenyt nyertem, tehát valahonnan innen indult, és egyetemista a koromban egy fontos időszak volt, amikor a Műszaki Egyetem Várirodalmi Színpadának voltam a tagja. Ez 68-tól 74-ig tartott. Ez egy nagyon döntő mozzanat volt az életemben, tehát mai napig abból táplálkozom, tehát a versmondásomnak verses pódium műsoraimnak ez adta a fundamentumát. Tehát ott én Műszaki Egyetemre jártam, tehát az irodalmat csökkentett óraszámba tanultuk, viszont ez az irodalmi színpad, ez egyfajta szabad egyetem volt, ahol a magyar költészettel sokkal közelebb kerültem Ady Endréhez, Vörös Sándorhoz, Petőfi költészetéhez, a 16. századi magyar irodalomhoz, mert ilyen típusú műsoraink voltak. Sütő András Anyám könnyű álmot ígér című regényét, amikor még nem is nagyon ismerték Sütőt, akkor mi már ezt dramatizáltuk. Tehát ez egy fontos mozzanat volt, és ez alapozta meg a versmondói pályafutásomat, ezt tudom mondani. A vér eves, bár a fogad
vicsorog, bár a nyakat csikorog, bólíts, hogy érdemes, cáfold meg halálos logikát, te glóriás, te kintól bélyeges. Képzeletemre bízzál édes munkát, mert én már úgy szorgoskodik, hogy sarkamtól torkomig forraszt rám forró hamubundát, radioaktív viszonyt. Félek, hogy minden rejtelmet kibont, s végül már semmi se fáj. Hogy el ne jussak soha a mosikra, elém te állj. Segíts, hogy az emberárulók szutykát erővel győzze a szív. Szép szóval a száj. Fogsorod alá, anyám, az évek aknácskáikat sunyén beásták. Omoltak szádban a márvány bástyák, csavarták hajadat csuklóikra, gyöngyház forgóit forgatták kénra az évek. Mama, az évek az égtornyában himbáltak téged, kihallgatták a szívverésed, elmerítettek a csendvizében, kihallgatták a szívverésed, páva álmodra fegyverük dörrend, síkolyod volt ruganyos ágyuk, zsoldjuk a könnyed. Édesanyám, ne nézz utánuk! Fájdalmas asszony, fájdalmuk orma, más hegyoldal, itt vagy kifosztva, összetaposva. Tagjaidat már hóharmat szívja, aranylankáid barnával, kékkel, vasfeketével vannak beírva. Ó, te ki voltál, jaj te, mi lettél, miért is születtél te árva, te Isten kislánya, tisztább vagy te a pilléző hónál, koldusabb annál, ki mérget kortyol, s lilán a halál szelében kószál. Mindent megadtál, nincs számadásod, vallásod, s az iszonyú Isten mea culpára, s vad könyörgésre ne kényszerítsen. Tartozol te a mélynek, rengeteg éhes elemének, s a harcnak nem lesz vége. Ébreszt a törvény új létezésre, te halhatatlan. Zsendülsz és pendülsz ezer alakban, veled a kín is halhatatlan. Játszint vagy, csülkök mernek, csipkefa, lángok dőzsölnek benned, ablak vagy anyám, biztos bezúznak, hát ne siess, ne kerekedj útnak, elkapom a szoknyád, visszahúzlak, visszarántlak, még a trombiták arancsordái bársonyban méláznak. Nem hív semmi, nem küld senki, csücsölj szeliden. És én, mint álmomban, hiszen van erőm varázsoláshoz, a versem értett kiáltoz, okádok sziklát, a trombitákat lapítom, puffat aranyhüllőket, halál angyalok fuvalkodhatnak, dühös kutya a pehelygunyhákat, szívem szétépi őket. Hallgassatok ide dolgok, növények, bajszövevények, jajvetemények. Hallgassatok ide bolond plakátok, végzések, idézések. Kis széken itt ül, az ég alatt aláztatásba gúzsadt az én anyám, Vas Erzsébet. Bántani tilos, mert elmegy, elszáll zengve, ahogy menyecske sörénye a csendbe. Serénység, vad kötelesség, virradatkor mennydörgő ostor, anyámat ne riaszd, harmadban rohadj el sudarastul, üres hordók, vödrök, vödönök, kongó vagonok, ne orvítsatok a mamára, gurulva távozzatok. Elég volt a robot, elég volt, verejtékéből tömörödve, akár a jégfényes alpesek, sóhegyek ragyognak körülötte. Ó, te szomorú, ide hallgass! Kék eres bokádhoz leborultam,
sírok helyetted, háborgok érted, megfeszülök érted, haragom van. Akarom, ne zokogj, akarom, sugarasodj, mosolyoddal, mint arancsidesszel, fiad a borból egy csillagra tett fel. Te, anyám, te minden varázslók döbbenete, örömöd engem elhobból, iszonyatból, árnyakból, de a jajod, a jajod, a jajod meggyilkol. 68-tól 99-ig azért elég sok víz lefolyt a Dunán. Minek köszönhető, hogy csak 99-ben kapta meg az első díját, azóta számos díjat kapott, de úgy látom, hogy 2008-tól megint megálltak a díjak. Hát nincs, hát ezt nem lehet végtelenségig szaporítani egyrészt. Másrészt dolgoztam, gyerekeim születtek, tehát volt egy szünet, és aztán utána visszatértem a versmondáshoz, és fokozatosan bővítettem a repertoáromat, és akkor egyszer csak eljutottam oda, hogy önálló műsorokkal is ki tudtam állni közönség elé. Ez nem olyan egyszerű dolog, mert ehhez bátorság kell, mondani való kell, egy nagyon komoly versmondói rutin kell hozzá, egy versmondói tapasztalat, tehát nem, ez nem olyan egyszerű. Feszülünk arccal a tengernek, s a lagzi a hátunk mögött. S múlik a drága idő, gyorsabb, mint a sólyom madár, de előttünk mindig a nappal, mögöttünk az éj. Mögöttünk mindig az éj, pedig pöröl a sötéttel a fehér virágú almafa erdő, a fellángoló virágfa, tulipánfa, rengeteg tavaszi lámpa, a láng és vér szivárványa, az ábrándokkogó tüze, az agyvelők ultravilága. Mégis hatalmas az éj, s hiába ez a menyegző, menyegző a hátunk mögött, hol márványjá lettek a leabroszolt jégtorlaszok, asztalok az éjben, fehérek, hosszúak, mint a vasút, s rózsát nevetnek a tálak, többet, mint a rózsák völgye, hogy a föld
tálalt étel fölizgassa a mirigyeket, leveset aranytócsáit hördölje, halm és glória sor. A sok cicoma, cirkuszi bokréta, állarckobak dagadnak sáfrányos gőzben, fagyúban tündökölnek, hústörkölyösek, becukrozódnak, beittasodnak itt a fejek. A parafa fejek, a gyémánt fejek, a dísztök fejek, a gumi fejek, a felfújható mosolyúak, a mumus fejek, az ilyet fejek, fejek a szerénykedők, fejek a piromkodók, fejek a finnyás és mohó fejek, hánykódnak a krémben, lángolnak az alkohol üdveiben, fejek vérdíjasok, fejek árvák és örökké rezgő fejek, fejek a migrén szentségtartói sugarasak, fejek az irítség csikorgó sóderfészkei fejek, fejek a rágalom remeg befaragott szószékei, a szélkakas fejek, a harckocsi kupola fejek, a bábeli torony fejek, regebeli családfán rezgők, a fejvárosok, a dobogó démon fejek, a sarabolatlan sárkány fejek, fejek a hátunk mögött, sterelik, örgetik őket, isteneik a vének, az örvény szakálló fejek. Éljen a lakodalom, éljen a lakodalom, zene a hátunk mögött, az örök zenebanda zenél, zúg a hegedűből a fűrészelt fenyves, nagy dobokon csökönyös szamarak bőrét örökké a bunkók ütik, de csak a téboly cifrázza a húr meg a bongó öböl, csengetjük láz zsibogása a résztorok s rózsafa gége. Éljen a la-la-la, lakoda, lakoda, lakodalom. Höbögik megdagadt nyelvek, de örökké bort ad a fürt, örökké születik a bárány, de késfényben vérzik örökké. Lángol a konyha, és izzanak a kukták szüntelenül, megzaválódik a hús, és tengerbe söprődik a csont, a tengerbe okádik, ürül, meg vizel a lakodalom, és újra a la-la-la, la-la-la, lakodalom, emeli borunkat, töri kenyerünket a lakodalom, jussunkat emészti, nyolc olyankon magzik a lakodalom, a szégyentelen, a környedező, a görcsben rugózó, virággyertyáinkat dönti le könyöke, s rúgjaival gyalázza a földet, gyilkolja a gyökeret a lakodalom. Fodor a fodron, figura a figurán tülekedik, kocsi-kocsi hátán üzekedik, és összefarol, és összeragadnak mind a világ márkák, akár a bogár. Ó, éj, a romlás nász éjszakája, ó, lakodalom, a sátán fekete miséje, te rút! És izzik az ében a körmög gyöngyháza, a varasult rossebb parázsa, a kármin, a fekete lak, a kőris bogárzolt zománc, topáz a hervat ujjon, szugas ínyen a porcelán fogsor, korhat pilléren platina híd, és izzanak a kudvák, odvak, a sorvak, mohák, taplófüleken a rímcinke függők, bagolyfejű lények kezén a lapokká préselt gané, nagy aranybetűk izzanak, cizellált bronzlevelek, a meddőség szíkjei, sivatagi lázsömörök, sókagödör arcok, spórusok, hol a lódarasak a bérlők, izzanak a vőfélyek, csapzott kesejű frizurái, nyüves pálcái, a koszorús lányok, a nász asszonyok megromolva velejükig, izzanak hajzatuk gyökeréig mind, zélárt bántikáik a lepörgetett magnó tekercsek, lóbéllel felkoszorúzva, komornái mind a halálnak. S mi arccal a tengernek itt állunk várban megmerevítve, izzak poharak, húrok, izzik a tánc, az anyaföld, izzik a lakodalom, izzik
Csúszik ez a forgatag ünnep, örvényel az égre, lecsuppan a földre sűvítve, húzza neki a zenekar. Skurrog, rikogat, ropja, szup, rag, nő, szök, fel, kabla, tipporj a magra, te vagy a táncos, rihe ruha, ráncos, ropjad ránc. Ha megvolt az esküvője, leszáradt, ha a tüdője húzd, ez a köszvény a megázik, mint a kakas bubintázik, billentyű, tyű, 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 dubba a rozsán tettő mászik vas kesztyű. Hé, az akcsont megellett, a csikaja deres lett, húzd! Ide néz a csillagára, ne a mennyasszony farára, húzd! Ikulás, ikulás, táncol ezzel Mikulás, hopp! Majdnem látszik az a csont, rátönködjük a betont, húzd! Ezer hordó boromban, mind az ezer csavonban, tölts! Ne ijedj meg a pohártól, te szellemi exkavátor, ex! Iszik így más is, géges elvásít, megmarad a stex! Tyuha, hé, róka, prém, más is kurva, nem csak én! Csak ez az éjszaka, mindörökké tartana, húzd! S mi felszalagozva és megkoszorúzva a dörgő időben arccal a tengernek itt feszülünk öntve szoborrá. Hogy érzi a mai Magyarországon, mennyire vevők az emberek a versekre? Úgy látom, hogy azért több kort megélt, tehát azért látta, hogy milyen volt régen a fogadtatása a verseknek, és látja azt, hogy milyen a mai modern világban a fogadtatása a verseknek. Hát a világ nagyon sokat változott, nagyon sokat változott. Annak idején ugye nem volt internet, nem volt ennyi tévécsatorna. Százával jöttek az emberek a verses műsorokra. Annak idején színészek három részes versműsorokat adtak. Én nem is előadásnak nevezem, én csak egy pódium műsornak nevezem a saját műsoromat, a 50 perces műsoraimat, hiszen tudom, hogy régen, mint egy három felvonásos színdarabra úgy mentünk ezekre az előadóestekre, Jancsó Adrienre gondolok, Bánfi Györgyre, és nem sorolok föl mindenkit. Én ezekből nagyon sokat tanultam egyébként, nagyon sokat tanultam. Természetesen ma már nehezebb megtalálni azt a réteget, azt a közönséget, akik eljönnek ilyen jellegű műsorokra. Igazából nagyon jó rendezvényszervező kell ehhez, aki megtalálja azt a célközönséget és mozgósítani tudja. Nekem volt, hogy ez sikerült, volt olyan, hogy az Országos Idegen Nyelvű Könyvtárba 230-an jöttek el a Nagy László műsoromra. Hát ez hihetetlen volt, hihetetlen élmény volt. Na hát ott a Sebő Együttes is zenélt a műsoromban, de ugyanakkor meg van, amikor kevesebben jönnek. Itt Ajkán viszont két gimnáziumban is el szoktam látogatni a műsoraimmal. Ezek ilyen rövidítettebb, 45 percesre rövidített műsorok, és azt tapasztaltam, hogy érdeklődők a diákok, és hát olyan magyar tanár kell, aki nyitott ilyen típusú műsorra, és akkor a diákok egy része biztos, hogy érdeklődve fordul, mert látja, hogy ja, hát ilyen is van. Mikor láthatják önt legközelebb itt Ajkán, tudja már? Hát itt Ajkán nem tudom, de holnap a Budapesten a Litea könyvesboltban fogjuk ugyanezt a műsort bemutatni. És hogyha valaki szeretné önt látni, illetve felvenni önnel a kapcsolatot, az hol teheti meg? Hát van egy honlapom, és a honlapomon megtalálható az e-mail címem, és meg lehet keresni. És
el szoktam menni az ország bármelyik pontjára, határon túli területekre is. Létem, ha végleg lemerült, ki imád tücsök hegedőt, lángot, ki lehel deres ágra, ki feszül föl a szivárványra, lágyhantú mezővé a sziklacsípőket kiöleli sírva, kibecész falban megerett hajakat, verő ereket, s dúlt hiteknek kicsoda állít káromkodásból katedrálist. Létem, ha végleg lemerült, kirettenti a keselyűt, s kiviszi át a fogában tartva a szerelmet a túlsó partra. Én vacogok már minden ormon, riadalmasan szép a sorsom, szebb, mint a tiétek, pingált akolban, alomban. Én vacogok már minden ormon, riadalmasan szép a sorsom, köszönöm ifjabb és idősebb Szűcs Miklósnak, Torma Máriának, hogy eljöttek hozzánk, és egy nagyon-nagyon szép estét szereztek nekünk. Önöknek nagyon köszönöm a megtisztelő figyelmet, köszönöm, hogy a vendégeink voltak. Nagy László soraival búcsúznék, tisztának a tisztát őrizzük meg, oltalmazzuk az időben. Köszönjük szépen a figyelmet, további szép estét.